Istenem! Szedjék már le rólam ezt a fedeletet! Fullad meg az ember lánya! Jaj, de jó! Kis levegő! Maga meg ki, régész? Juhu, Halloween! Mi ez a... Mi van? Tekerek befelé az ablakodon bele a füledbe és a szemeidbe a Halloween-i videóm, ugyanis hát ugye megígértem, hogy lesz, és hát imádok ígérgetni. Ugye az a helyzet, hogy lett egy webkamerám, ha minden jól megy, akkor is sokkal könnyebb lesz felvennem végre a gameplayeket. Szóval itt vagyunk, itt vagy, ilyen torok nézetben. Majd próbálom normálisan tartani a fejemet, moderálni, hogy nem mindig egy toka nézzem vissza rád esetleg, hogyha nagyon elbambulok. Valami ilyesmi. Igen, nem, hogy tokám nincs, nyakam sem. Kicsivel több mint egy hónapja jött ki a No I'm Not Human című játék. Elég nagy felkapottságnak örvend, én pedig meg szeretném lovagolni ezt a hullámot. Szeretném megülni, megszelidíteni, szeretném, hogyha nyerítene, és a nyergem ki lenne párnázva a fejlesztők arcával. Vagy valami hasonló, nem tudom. Ezt ki mondta? Láttátok? Hallottátok ezt az embert, aki ezt mondta? Az előbb szaladt itt el mellettem. Bárcsak láttátok volna. De úgy tudnám a legjobban leírni, hogy ilyen keskeny dereka volt, és ő ekkora, hatalmas, szaftos seg... Fú, anya, hát itt vagyunk. Aki már nézi egy ideje a videóimat, az tudja, hogy én nagyon beszari vagyok. Valamelyest remélem mélyen a szívemben, hogy azért ez egy olyan vérmérsékletű játék lesz, amit még úgy én ki is tudok esetleg vinni, mert most valamelyest az a célom egyébként, hogyha lehet, akkor végigjátszom az egészet. El vagy kényeztetve, jön a Halloween, nem bírok magammal, elkényeztetlek. Szerintem kezdjünk bele, próbálom a lehető legkevesebb vágással megoldani ezt a videót, és tényleg azért úgy kihúzni. Tudod, hogy nekem ez nehéz, mert imádom az ollót. Shut the fuck up. Shut the fuck up! Igen, imádom elalvás előtt ezt csinálni. Így nem fogom látni a szöveget. Most jöttünk vissza a tripről. Nem áll, így nem fogom látni a szöveget. Wow. Fú, nagyon tetszik ez a vibe. Bocsánat, így. Na jó, ez így nem lesz jó. Nem látok semmit a szövegből. Kicsit arrébb kell rakjalak. Nem bánod? Tekergetem itt a nyakadat. Hú, tele van csomókkal. Szóval én nem tudtam, hogy ez egy ilyen 3D-s játék. Én azt gondoltam, hogy ez ilyen kattingatok világba. Koporásznak? Hát koporásszál, szét kell néznem. Villám gyorsan. Most jobb, hogyha oda nem megyek be? Jobb, hogyha ide sem megyek be? Tehát ez az én házam. Utálok az éjjeli szekrény mellett aludni, túl sok rossz emlék. Fickó! Elmentek otthonról. Isten szerelmére. Kis soványka kutya. Próbál kaját találni valószínűleg. Hát nagyon sajnálom. Az én seggemből nem eszik. Mert abból viszont ugyebár jól lakna egy család, az fix. Pár részeg ember ott fekszik az utcán. They're lying on the cold, hard ground and appear to be fast asleep. Things are good for them right now. Én hiszek neked. Hey szomszéd! Rég nem talisztunk, milyen az élet. Hallod, úgy el vagyok, mint a befőtt. So let me level with you. I came over for a reason. I've been getting a little worried about you. Aggódik értem. Ne tegye. Nem el vagyok. Something real bad seems to be headed our way. A hírekben azt mondják, hogy valami furcsa dolog történik a nappal. And that there are people coming up from underground. They're calling them visitors for whatever reason. Creepy stuff, huh? I sure hope it's not true. Vagy fel fog robbanni, vagy valami fel fog rajta robbanni. All I know is something's wrong with it.
esetleg, hogyha több információja van, akkor majd inkább akkor tolja ide a képét. Jó? I'm sure you noticed this summer's been the hottest one ever, right? I think we need to prepare ourselves for the worst. My cousin told me that being home alone is dangerous, so I came over to make sure you don't end up hurt or worse. How are your wife and daughter holding up? Don't worry about my family. A good friend of mine is staying with us right now. He's looking after them while I'm here. Annyira bizarr, de ami nem tetszik. Szóval valami történni fog a nappal. Nem jó itthon lennem egyedül. Great, let's continue this conversation in the morning then. I'll see you in the kitchen when you wake up. És ő ki fogja önt beengedni. Én itt nem biztos, hogy majd annyira ki akarok nézegetni az a helyzet. Én lehet, hogy ezt hanyagolnám. Én lehet, hogy ezt kihagynám, ezt a nézelődést. Akkor... Pizsama nadrág és póló. Breaking news. At 6:28 a.m. today, there was a powerful emission of energy from the sun. This burst of energy was far larger than the scientists had predicted. As a result, temperatures outside have reached critical levels. The government has since declared a state of emergency. We ask the viewers, úgy olvasok, mint valami orosz katona. We ask the viewers refrain from going outside during the day. Én úgy gondolom, hogy minden rendben lesz. Most van egy ilyen jó megérzésem, hogy valami felrobbant a napon, de fogalmuk sincs, hogy fogalmuk sincs, hogy csak én rázom a csípőmet. Kombucha! Mentsek egyet? Most még nem biztos, hogy mentenék, csak most kezdtem. Don't get why it's not in the corner, I thought that was the rule. Nem kell idegeskedni, kombucha férfi. Loneliness and isolation, I love that. Ez tényleg itt van ez a csávó, de várjon egy pillanatot. Hívnom kell a rendőrséget. Megint rázni fogom a csípőm. Ó, nem is tudunk kinézni. Annyira vakító a nap. Jó, értem, tehát akkor nappal nem tudunk kinézni. Mert... hát felrobbant a nap. Vagy valami a napon. Minden esetre itt az uram. Damn, so it's all true after all. Well then, everything I said makes sense. Don't go outside during the day, and you have to remember to let other people in. I know you prefer to keep your distance from people, but you have to. But she mentioned that if anyone comes and asks if you're alone, say no and tell them someone's in the house with you. The people you let inside might bring something useful or share some interesting information. Just don't forget to test them for signs of being a visitor. You choose who you want to test carefully. You'll have to take a real close look. And be sure to look out your windows. TV is great and all, but there's no better source of info than your own two eyes. Muszáj beengednünk embereket, és hogyha valaki kérdezi, hogy van-e velünk valaki, akkor mindig igennel kell válaszolnunk, és együttélés, család, szerelem. Hallani, látni, hogy nem használom az angolt, be vagyok rozsdásva. Látszik, nem csak angolból, az anyanyelvem is. Alright, almost forgot. I'm heading back home tomorrow night. Write down my number. That's really it. Crack a beer and get some sleep. That's what I like. Szűrcsölöm befelé. That beer sure made me sleepy. I should go ahead. Kombucsámat megpörpinthetem esetleg, hogyha már itt vagyok mellette. Nagyon érdekes. Az világos volt. Az világos volt, hogy le kell csekkolni az embereket, akik bejönnek, hogy így minden oké velük. De azt nem gondoltam, hogy ennek van ilyen ára. Tehát, hogy... Hello. Is my daddy here? Can you get him for me? I was okay before, but I'm really scared now. There are lots of strange people out here tonight. Mondj valamit faterodról. I know a lot about him. He's my daddy after all. I know that he likes to drink a little beer before he goes out. Hi. Biztos, hogy nem te vagy a saját apád? Mert az arcod nagyon arról árulkodik. 50 éves gyermek. When he does go out, he always leaves me yummy lunch and dinner and juice. But today I tried some of that beer stuff. Blah, it was so gross. Why would anyone drink that when they could just have juice? Please don't tell him I did that. I don't know, everything feels like it's opposite day now. People stay at home and sleep during the day, then go out and do stuff at night. I'm still scared of the dark, but maybe there's nothing to be afraid of. Or is there? Hát a csípőmtől retteg.
I'll get your dad for you. Good luck. Have a good day. Thanks, you too. I wanna go home. It's scary out there. Hát akkor menj haza. We're gonna play a new game Daddy made up for me. You have to roll dice. You have to build a big pile near the door to win. I'll show you how to play another time. Bye. Oh. Ugye itt nem fognak amúgy hirtelen így beleugrani az arcomba, vagy ilyesmi. I was taking a shelter at the bar down the road, but they kicked me out. Just like that. Why? I guess not everyone there found my personality particularly palatable. But I don't mean anyone any harm, don't worry. I just... Life is shitty sometimes, you know? Ki ez a diva? Ki ez a tall diva? So what do you say, my good man? Can I come in? You're not a visitor, are you? You sure you won't make any trouble? You're not a visitor, are you? Do I look like one of the monsters? Hát... Figyelj, azzal a keskenyke csípővel. Szörnyeteg vagy. No, I'm not a visitor and you're never going to get a straight fucking answer asking that directly anyway. I guess things here won't be any different from the bar. Why did they kick you out of your previous shelter? Why do you think it will be any different here? Miért rúgtak ki? I considered saying something rude just now, but thought better of it. I told you already, someone there didn't like me. God knows who it was. Now that I think about it, maybe it's a good thing they tossed me out. Jó, tudod mit amúgy? Csak azért, mert magas. Én is magas vagyok. Én sem örülnék neki, hogyha kint kéne magasnak lennem, és nem bent mondjuk egy kózi kis nappaliba. Gyere be! Thank you! But appreciate your trust in me. Perhaps I even... Well, no, I shouldn't promise anything. Oké, és akkor beengedtem. Hova tetszett menni, mert ugyebár nem vezettem körbe még senkit. Ebben a házban igazából 2 szabály van. Egy ujjal nem érsz a kombucsámhoz. Ha rázom a csípőm, tapsolsz és zokogsz egyszerre. Hello! Sorry to bother you so late. It was just so hot out today and the TV said we shouldn't go out in the sun, so could you maybe find some space for me? Amúgy nekem ő szimpatikus. Hallod? Valami problémám van velem. Toxic, who are you? I lived out near the city. The asphalt over there is heating up pretty bad, as you can imagine. I actually worked the register at a local store at one point. I mean, I don't anymore. They fired me. I've always had bad luck with work. What will you do now? What do you think will happen? Try to survive somehow? It's freaky out here, with these visitors everywhere and the sun roasting everything. But I'd really like to leave. Aren't you scared? Tell me, it'll all be over soon, please. Amúgy figyelj! Majdnem mondtam, hogy amúgy beengedem, de várjál már, mi van a válladdal? Csajosom? Lapockát hallgatózik a fülednél. Ez nem baj. Nagyon vicces, egyébként végig a haját néztem, hogy amúgy tök jó haja van. Jó a frizú. Aztán nem is láttam a ágaskodó lapockát. De figyelj amúgy, gyere be. Thank you, haha, thanks so much, seriously. Now I get to live a little longer, thank God. Hát igazán nincs mit. De én mindig úgy félek amúgy. Halálos csend van odakint, hát maradjon is így, úgy gondolom. Even the drunks have decided not to go out. Are they afraid of something? Csípőm, mondom, folyamatosan a csípőm tartja rettegésben a várost. Azért, mert nincsen, és nem értik, hogy miért nincs csípőm. Ez miért van így résnyire nyitva? Eddig ez így nem volt résnyire nyitva, vagy de? Ó, ez a szomszédom háza, hát ez nagyon kedves. Úgy látszik, hogy a családja várja, hogy visszatérjen. Kedves tőlük. Pár tinédzser kint lófrálnak. Valaki még esetleg? Tehát tényleg amúgy... You've been seeing all the shit going on. Fucking crazy. You holding up okay in there, bro? I'm not sure, bro. Miért mindenki hozzám akar jönni amúgy? Menjünk hozzád. Tehát valakihez nem akarunk átmenni? To offer you new possibilities, bro. Respect the vision. Everyone thinks you're up to something in there, bringing in all these people, stirring some shit up. Menj el a... Tehát, hogy taka. Ne haragudj, de még a szemed sájol. Ó, senki más nem jön már hozzám. Good afternoon. Here's the news.
According to recent data, the number of murders over the last few nights has surpassed average figures. Avoid contact at all costs. In one case, a visitor was able to be identified with one telltale sign. Perfect white teeth. Ezek a látogatók máshogy lesznek felismerve, mint én azt gondoltam. Our early reports seem to back this up. Sources say they encountered an unhoused person with perfect white teeth who later turned out to be a visitor. That's all for now. Stay calm and don't leave the house during the day. Még lehet, hogy nem mentek. Istenem, hát uram. Yes? Was there something with what you wanted? Nem fogom tesztelni, szerintem ő full el van. Tehát én is full el vagyok, hát látod? Nem tudom, szerintem mi jóba vagyunk. Why did they throw you out of the bar? I blame the chain of catastrophes that broke everyone's minds. The sun teetering on the brink of explosion, the arrival of the visitors, the economic crisis, and so on and so forth. Let them weep, I say. Tears in the beer foam don't ruin the pint. Malt and hops stays better with salt. Hallod? Szerintem vele semmi probléma nincsen, nem érdekel a foga se. Nobody appreciates it, so why bother? Figyelj, én őt full bírom. Remélem, hogy ő itt marad velem sokáig. Gardróbba van mi? Miért menne a hölgyem a gardróbba? Hallod, lehet beengedtem valakit, akit nem kellett volna. Miért van itt? I hope all this ends soon. I need to test you. What do you want to check? Nem a csípőd, mert az nincsen csajszi. Egy darab se. Ez a fogát amúgy. Wait, what? You're gonna make decisions based on my teeth? Okay. I just had my teeth fixed. Though, if I'm honest, I can't really remember being at the dentist. Was I ever even there? Miért van ilyen hangom hirtelen? God, I'm so nervous, I can't even remember if I ate yesterday. Most ez most mi van akkor? Hallod? Hát ezt lehet, hogy bekaptam a legyet. So, do I fit the description? Pull out the gun. Oh my god, I was chased out of my home, fired from my job, and now I'm gonna get run out of my own head. Úristen, nem már! Tiszta rosszul érzem magam, nem akarom. De tökéletes foga volt. Miért ne lehetne tökéletes foga? Nem hajléktalan. De akkor miért van ilyen fufruja? Miért van XL-es lapockája? Valami nem stimmel. Apa! Anya! Jézusom! Guilt tripping me! Úristen, rosszul érzem magam, nagyon. Tomi! Lehet nem menj most a gardróbba? Kifolyt valami? Valami folyik? Valami ereszt? Igen, megint az a rohadék makaróni a kifőzdéből. Úgy hiszem. Jézusom, ez szörnyű volt. Oké, kell egy sör. I'm okay with that. És kérdés, ezt meg fogom valaha tudni, hogy igazán volt-e, és hogy ő egy vizitőr? Annyira el voltam borzadva a tetteimtől, hogy észre se vettem, hogy egyébként nekem jelzett a játék, hogy igen, ezt most jól eltaláltam. Ő édes tudatlanságba fogok bolyongani a videó további részében, de most már tudjuk. Basszus. Fixen az lesz, hogy jönni fog majd tényleg egy vizitőr, és az annyira egyértelmű lesz, hogy pontosan tudni fogom, hogy ez egy hiba volt. Ennek nem lesz következmény, hogy én ezt csináltam, és hogyha mondjuk hibáztam. Hey, hello, I guess, if that's better, is this like your place? I mean your house, sir? Are you looking for something? No, I just need to crash for a bit or something. I'm sick of hiding in basements. Keep this up and I'll probably forget how to talk soon. Not that you care. Hol vannak a szüleid? Hell if I know. Home probably. Where else would they be? Or maybe they're visitors now. Would kind of suit them, huh? Really gonna leave a kid out here under the burning sun with visitors around? Nem tudom. Miből kéne ítélnem? Ez a játék tök nehéz. Elkezdek hisztizni. Elég furán beszélt ez a srác, szóval szerintem elküldöm. Whatever, bet you're one of them creeps anyway, screw you. You're just like that, screw you, man. Rasputin! Megjött Rasputin egy kid! How are things holding up?
Never been one to stay in one spot too long, but I can't roam around like I used to no more. Age will do that to you, son. They pretend to be one of us, then slip inside their homes and all hell breaks loose. Warming need to be wiped out, every last one. Nothing human about them except the skin they wear, kid. Amúgy... Figyelj! Gyere! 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 Én úgy vagyok vele, hogy gyere! Kicsit félek. Amúgy, jó, fel tudom hívni a csávót? Hát ez remek. Amúgy szerintem igen. Onnan tudom, hogy hova ment be egyébként, hogy kicsit ki van nyitva az ajtó, szerintem. You see your neighbor and his daughters through the window. They're playing happily, trying to forget about uncling horrors. Kamaszok, azok nem bírták tovább. Mond. Szóval valaki megölte őket. It appears to have happened recently, the blood still hasn't dried. Valaki megölte a tínédzsereket, kamaszokat. Elég, hát most... Aha. Hát igen, akkor esetleg a reluxát le lehetne betonozni. Igen, akkor esetleg a függönyöket is betonba lehetne mártani, hogyha olyan, mint hogyha a húsa ellene méretezve a testéhez képest. Nem látod innen a szemeid, de érzed a tekintetét. De miért nézed még? Hirtelen egy mély félelmet érzed, és remélt, hogy a vizitőr eltűnik innen. De miért? Kinézzek megint? Ah! Miért csinálom ezt magammal? Ezt én csinálom. Ugye nincs itt. Ah! Közelebb jött? Ugye nem jött közelebb? Ah! De miért csinálom ezt amúgy? Miért? Oh, de miért? Közelebb jött megint? Istenem! Nem jön közelebb. Miért csinálod ezt? Nem jön közelebb? Ideges vagyok. Hello? Heat doesn't bother me. I'm just looking for a quiet place to rest. Might I find some peace in your home? Nem tudom, melyik a legjobb kérdés egyébként nekik. How long have you been looking? I've never once found peace. So long the time. Furcsa vagy nekem, fura a hangod. You don't have to let me in. I'll leave, I won't beg, I won't bother you any longer. Menj el innen. I understand, goodbye then. I can see your hands are stained with gunpowder. Could you shoot me? Right, I'm sure you don't want to waste the bullets. Goodbye. Úgy tűnik, senki más nem jön ma. És az úr? Az úr az ablaknál, ő se jön! Istenem! Még ott van! Én úgy félek! Felhívom az urat! Nem tudom felhívni? That's okay. Oké, egy embert beengedtem, ő velem van még Ki az? Zoli? Nem tudom, mondta a nevét. Tamás? Velem van még. Good afternoon. Here's the news. The invasion of the visitors has shown no sign of slowing. As such, the government has founded new organizations to address the emerging situation. The Federal Emergency Management Agency. FEMA employees can be identified by their yellow hazmat suits and gas masks. The agency has already discovered a new way to identify visitors. Dirt under the fingernails. Retek! Jaj, piszok retek! Jaj, de csúnya retek! Újak alatt. Specialists say that these signs helps identify visitors who have crawled out from under the ground. That's all for now. Stay calm and don't leave the house during the day. Next up, a crisis report regarding a pale maniac, but first some ads. Lehet, hogy most már mentek egyet, viszont nem tudom, hogy ez a kombucha ez... Nem tudom. Lehet, hogy igen. Nézzük meg, hogy mi a mai termés. Uram? Most azonnal tegye le a kedvenc bögrémet. Any one of us could be a visitor. Akkor most ezt meg is nézzük. Fact checking you. What do you want to check? Amúgy a fogait. Mi van? Most akkor... Of course, my teeth of white, I ain't savage son. Akkor most megint. Mutasd a körmeid. Hallod, full retkes a körme. És tökéletesek a fogai. Én ezt nem akarok megint ezen végigmenni, hogy könyörög nekem. Most te mit csinálnál a helyemben? Most egyértelmű. Két dologra kell figyelni még. Figyelj, Zoli, ez
elég gyanús nekem ez az ügy. És már azért az ujjaim igencsak masszírozzák a ravaszt. Nem tudom, ez nekem gyanús. Hát figyelj, szerintem ez... Whoa there. No need to fear me full of late. I'm the one watching the windows at night, making sure no warming sneaks in, alone. It's your funeral, kid. Igen, de nem vagyok egyedül. Itt van velem Tamás. Ugye? Hear them out. Good choice, kid. You coming with me to strangle some warming tonight? Come on, son, let's hunt them down together. You're a hunter, right? More of a ranger, kid. Lived way out in the wilds. Basszus. Hát igen, valamit elrontottam. Nekem amúgy ez az úr nekem szimpatikus. Ilyen kis feminine boy. Szerintem vele semmi probléma nincsen. I don't bother anyone anymore, it's not worth it. But then I hear voices on the TV or overhear conversations. A light flicks on inside my mind and I stop myself. It's too much work for gratification. No, I'm done. These nerves of mine are already shot to hell and back. Life was dreary enough before all this, and now, one day I'll hang from the chandelier over the whole baptized world. Sir! Figyelj, amúgy szerintem a legjobb döntés, amit tettem, az az, hogy beengedtem ezt a magas csávót. Én olyan biztonságban érzem magam azóta, hogy ő itt van bent, or looking for somewhere to set up a base. Igen, tehát a dolgozók, akik azt az ügyet vizsgálják, illetve a vizitöröket, most ott sertepertélnek és témferegnek. The charred husks of teenagers' bodies are lying on the ground. It looks like they've been there all day. Two female employees are standing next to the bodies and writing something down. It's a good thing they showed up to take away the corpses. Jó ezeket az embereket látni, ezeket az úri embereket itt az utcába, itt a kertembe. You see a group of armed soldiers through the window. Apparently it's a small squad that was sent here from the city to provide security of family employees. You hear some fragments of information about a pale man with a bare torso. Tehát azért látták az emberek ezt a furcsaságot, nem? Akkor nem vagyok teljes mértékben őrült. Maybe they want to track down the creepy visitor? What do you want? Spacious house you got yourself here. I like it. I don't need anything from you. I've got a gun. I don't need anything from you. No, you don't. So, you alone? No, I'm not alone. It's your lucky day. I can hear someone whispering inside. But who knows where they'll be in a few days. Jézusom! Anya? I see your humble abode is the farthest one out there, child. I believe it will suit me just fine. Suit you for what? Lord have mercy, I'm speaking plainly, am I not? For hiding away my child, I wish to stay here. I'm simply trying to find out if your howl is worthy of my humble self. I cannot abide filth. Is that so much to ask, child? Amúgy, kis karakán, kis pofátlan, egy igazi díva. Hát, gyere be. Úgyis egy kis istentisztelet nem árt ennek a háznak, úgy gondolom. So, we meet again. Elnézést, I remember things were a bit different last time we crossed paths. Yet we remain alive. It's a strange thing. Tell my fortune by choosing a page in this book. Where should I open to? Open at the end. It was so long ago. Perhaps it was a dream. Maybe you, I, and the fish only exist in the memory of a person who is long gone. Maybe no one really exists. And it's only raining outside. It feels like things might truly fade away so very, very soon. What do you think? Do we inhabit the dream of another, or are we the one who dreams? It's an interesting line. What does it mean? I need to think it through carefully. Do you have any insights to offer? Anyway, I only came here to tell you something. Events will soon begin to unfold. You need to be ready. It may sound strange, but the cat must enter. I cannot yet explain how, yet I am certain it will help you. You can choose what you do with this information, of course. As for me, I think I'll go have a ponder on the deeper meaning of your divination. Tehát a mai termés az egy apáca, és úgy látom, hogy ő is hát persze nyilván a keresztes szobába ment. It's fine. Úgy gondolom, hogy eddig egész jó döntéseket hoztunk, hát Katámat leszámítva. Kicsit elkenődött. Lettek karanténok. Blood red eyes. Oké, tehát most már szemeket is lehet vizsgálni. Itt az ideje beszélgetni. Kezdjük itt.
egyszer kedvelek meg egy férfit az életemben, az is fiktív, az is úgy végzi, hogy végül belefér egy szemetes zsákba. Hölgyem, couldn't even hang a cross and make it a proper room, could you? Why do you test me, father? Seems God is not the only one who tests me, so... Istenem, de hogyha egy látogató vagy, akkor miért vagy ekkora díva? Te ikon! Megnézhettem a... Hát nem is tudom, mivel kezdjem igazából. Papnő, vagy nem tudom. Hölgyem. Nézzük meg a fogait. Nincs neki. Rendben, hát akkor ez úgy gondolom, hogy maradhat. Most töltötte hurkába Zoltán, de persze. Figyelj! Heveredj le, katusom, ott a kanapéra. Kicsit szúnyókáj, addig kiviszem Zoltánt a konténerbe. De amúgy várjatok, ez nem biztos, hogy ő volt, ugye? Lehet, hogy ez a másik csávó... Na várjatok, ez nem biztos, hogy ez ő volt. Tehát, hogy azt azért vegyük szemügyre, hogy ez nem biztos, hogy ő volt. Én egy nagyon naív ember vagyok. Stay sharp, any of us could be a visitor. De miért mondod ezt? So what's the story? Got me that beer? That will do, kid. Like I said, I was holed up in the cabin, keeping myself to myself. Then one day this fella got shown up, desperate, starts banging on the door, begging to let him in, but ain't gone cuckoo just yet. Didn't look like no hiker I'd seen before, so I told him to beat it. Figured that'd be the last I saw of him. And then what? Bro, I saved that tale for another time. Didn't really say much. Be patient, kiddies. I've seen some things. And not the kind I want to remember sober. Bring the beer and I'll talk. Azért valljuk be, hölgyemnek azért lobogott a szemében a tűz, amikor a zsákok fölött állt. Tehát valami itt nem stimmel. Mutasson egy fogat. Ja, azt már mutatott. És hát nem, nincs. Esetleg a... Well, golden gone. De miért van ott egy zsákföld? Ami... Zoltán... Valahol itt van Tamás? Vagy ez most... Most a csaj volt az? A csaj van a zsákban, vagy Tamás? Egy utolsót hadd nézzek önön. Istenem. Ki ölte meg Tamást? De hallott, tök egyértelmű. Hát a csávónak tökéletes volt a foga, és retkes volt a keze, és folyamatosan hazudik nekem, én meg nyelem le a meséjét, érted? Történeteivel tömi a torkomat, mint a nokedlivel a libát. Lehet, hogy át vagyok kicsit most csapva. Na jó, de most már igazából nem tudok mit tenni, megnézem a kezeit. Tökéletes, azt nem hiszem el. Ezt jó elrontottam. Old age and rose poison. Most az lesz, hogy én elmegyek aludni. És ez a kis bajti maci, ez a kis mici mackó, aki itt kortyolgatja a Budweisert a konyhámban. Fel fogja darabolni a hölgyet. Hát már nem fogom felhívni a szomszédot. Úgy tűnik. Olybá tűnik. Hogy kicsit világít a szomszédháza. It seems like the fire is still blazing even now. Could someone have burnt it down on purpose? What happened to your neighbor's family? Is anyone still alive? Very thoughts in your head and you're overcome with the feeling of income. Nem áll. Lehet, hogy eddig kellett volna hívnom a szomszédot. Én őt egészen kedveltem. Tetszett a haja. Volt haja? Én ettől nagyon félek. Valakinek a fejét fogja. Tessék fogni szorosan, ne ejtse le. Valaki megölte a fizéket, futárokat. Valaki megrágta a katonákat. Ki van itt? Good evening. I'm from Femo. We're making house calls around your neighborhood, checking in with residents. Take one of the people staying here back to our laboratory. De ne vigyetek el senkit! We'll have them complete a few tests so we can make sure everything's above board. Amúgy lehet, hogy elvihetnék a csávót. Most valakit el akarnak vinni. Úristen! Yes! Elvitték a csávót. Na, ennek nagyon örülök. Igen, most úgy érzem, hogy valami helyre került a szívemben. Elvitték a csávót, ez egy nagyon jó döntés volt. Köszönöm. Püspöknő marad. Aha, igen, tehát, hogy takarodj. Ki vagy? What's wrong with you? The man looks at you, eyeballs raised. Pumpkin spice latte vagyok.
állok szolgáltára. He seems unable to answer. Hát igen. What am I supposed to do with you? He just stands there staring through the peephole. You can't be sure, but his cheek seems wet with tears. De most miért engednék be egy pumpkin spice lattét? Azért van összevarva a szája, hogy ne tud lecsekkolni a fogait? Viszont, hogyha nem tudod lecsekkolni a fogait, az azért is lehet, mert vizitőr, és hogy ne tudd meg, hogy vizitőr, de azért is lehet, mert valaki nagyon... Inkább mondjuk az... Igen, nem... Nem, azért nem bízom a véletlenre. Én úgy gondolom, hogy így kezdenek így fejlődni, és próbálnak így ellenállni ezeknek a módszereknek. Szia, kislány! Are you freaking out? Ki csinált? Valaki megölte a pucit. Visitors came to the house, they were sitting with us. Úristen, persze, hogy beengedem! Persze! Persze, ez a kislány, ő fact-checked. Tehát ő tudjuk, hogy apuka. Igen, tehát, hogy jobb sarkadon megfordulsz, fejedre húzod a macskát, és így mész el. Tehát ez micsoda? You open or not? What do you want? Do you know the board, man? Too many questions, yes I know. How will I help you? Who are you? I dance. Tudod mit, meggyőztél? Gyere be, fáradj beljebb. Prove that you're a person. 2 arm, 2 leg, 1 head. Not enough for you? Did I pass the test? You open or no? De azt mondta a csávó, ki itt volt előbb, hogy engedjen be a macskát. És olybá tűnik, hogy a macska egy csomagba jön a hölgyel. Figyelj, gyere be! You got crusty old believer? Not supposed to be here. Go on, make leave. Halljátok, ez a játék, ez így kifordítja a beleim. Mi van? A bélbolyhaim őrjöngenek. Miért kéne elküldenem az apácát? Talán mert Zoltánt becsomagolta a 3 kukás zsákba. Valamiért az a csávó, az a fortune teller, spiritual guidance, azt mondta, hogy engedjem... Feldarabolt a Zoltánt az apáca. Ezt most lehet, hogy nagyon rosszul döntöttem, de valamiért nekem az egy nagyon fontos beszélgetés volt ezzel a csávóval, hogy engedjen be a macskát, mert nekem az nagyon jó lesz. És én valamiért hiszek neki, és most úgy gondolom, hogy fogunk még azért embereket fogadni, és most így apáca ide vagy oda. Látod, itt ez a macska, és szerintem ez nekünk nagyon jó, hogy itt van ez a macska valamiért. Szerintem ez nekünk jó lesz. Még egy új szempont, ahogy felismerted ezeket a csupasz, kopasz hónaljak. Következő. Ez mi lett itt? Ezt most lehet, hogy kicsit halasztanám. 5 perc múlva, majd jövök. Hölgyem, hol van Zoltán? Én most olyan szomorú vagyok. Kitty's here, what more you need? Why are you here? What a dumb question. You open door, ask yourself what for, what am I for? It's all same to me. Place is place. Said go here, so went here. Keep place comfy for Kitty. The rest, who care? Fúj! Hagyjál már! Nem! Hagyj békén! Hagyj békén! Ja, beengedtem a kislányt! I want my mommy. Tell me what happened. I don't know. They came in... Daddy. Oké, én benne megbízom, mert őt már fact-checkeltük. Úgy tűnik, hogy most már ide is bemehetünk. For some reason. Már itt vagyunk. Krumpli, lecsó, hamburger? Miss Szemszájnak ingere? Itt van a pincében. Oké. Tudok amúgy telefonálni esetleg? Azon gondolkozom, hogy nem lehet, hogy ez annyira egyértelmű, hogy ő egy visitor, hogy hogy már nem is az. Nem jó vibe nekem ez a csaj, de nem biztos, hogy visitor. Mert úgy gondolom, hogy annyira egyértelmű jeleket mutat arra, hogy nem normális, hogy már inkább csak könyörök, hogy lőjem le. Az alatt tenyérbe mászó személyiségével. Szerintem ez egy csapda. Most már nagyon megválogatom, hogy kit lövök le, mert engem traumatizált ez az egész. Kis cicának a kicsike cicaba. Oh, wow!
És szeretném, hogyha kinézek ezen az ablakon, akkor egy kedves gyufaárus lány mosolyog vissza rám, és nem. You can't shake the feeling that this grisly display is a threat probably left behind by that creepy pale visitor. Úgy gondolom, hogy ez egy probléma egy másik napra, és most ideje... Oh! FEMA officials are inspecting the site of the recent massacre. They're taking all of the dead soldiers' equipment and weapons to prevent looting. Probably didn't expect a pale visitor to survive against a group of armed soldiers. Jó, azért most megint kicsit megnyugtat, hogy embereket látok a kertecskémben. És akkor most ideje újra. Good evening. I'm with FEMA. We're running a routine inspection in your neighborhood. Don't worry, it won't take long. When will you return the person you took? Return? Ah, so our team's already been here. After screening, there's a mandatory quarantine period. They'll be staying with us for a while. Don't worry, the procedures are demanding, yes, but we allow them time to rest. Elviszitek a balettáncosom? Oké. What did you think of that guy, the one in the suit? I don't know, he's just doing his job. Times are rough lately. Just one thing after another, am I right? Maybe the suits will restore order. Or should we take matters into our own hands? I'm doing what I can. And what exactly can you do? Can you ward off death? Stop the floods and the fires to decay? The only thing you can stop is a heartbeat. So, you alone? I'm not alone. Still scrambling to survive in this new world, are we? Why? Dogs rule the world now, and only dogs survive here. You understand what I mean, yes? Things will never go back to the way they were. Life changed. You're falling out of rhythm. Next time we meet, things will be interesting. Sajnos most csak ennyire volt időnk, a csak alatt 42 percet értek. Írjátok meg nekem kommentbe, hogy tetszik-e nektek ez a gameplay és ez a hosszabb formátum, és akkor még lövök pár ilyet, mert nagyon élvezem egyébként a játékot, pont a megfelelő mértékben nyomasztó, és közben nagyon izgalmas. Szívesen tolnám ezt tovább az elkövetkezendő hetekben. Köszi, ha megnézted, és remélem közben kényelmesen el tudtál macskásodni a kanapén, valami emberméretű sósperec társaságában. Hamarosan találkozunk, puszika!